So, first thing is 1 Peter chapter 3, verse 14. 1 Péter 3:15. You have a testimony. If you're saved, God wants to use you. Hogyha már megtértél, akkor Isten szeretne használni téged, neked is van egy bizonságtétel. But before you give your testimony, you should remember this verse. De erre a versre kell gondolnod, amielőtt elmondod a személyes bizonságtételedet. Amely így szól, az Úristen pedig szenteljétek meg a ti szívetekben. Mindig készek legyetek megfelelni mindenkinek, aki számot kér tőletek a bennetek lévő reménységre, szelídséggel és félelemmel. And I know that you have different experiences than I have. My wife has a good testimony how God saved her. You all can give a testimony. Mine is a little bit extensive. It would take me too long to give you the full testimony, so I'll give you a short version. Tehát tudom, hogy mindannyiótoknak különböző a megtérés a története, hogy az Úr hogyan talált meg téged, és a feleségemnek is egy nagyon jó bizonságtétele van, és majd kérjétek meg, hogy mondja el nektek, de nekem egy nagyon összetett történetem van, hogy megpróbálom dióhéjban elmondani nektek. Okay, my parents were born in Italy. Szüleim Olaszországban születtek. So they moved to America just the year before I was born. Mielőtt megszülettem, abban az évben költöztek Amerikába. So I was raised Roman Catholic. Tehát római katolikusként nevelkedtem. And my mother always talked to me about the priests and the nuns and the Pope and all. És anyukám mindig beszélt a papokról, meg apácákról, meg pápáról. And I went to a Catholic school. És katolikus iskolába jártam. In Milwaukee, Wisconsin. A Wisconsini Milwaukee-ba. And it was called Holy Angels. És úgy hívták, hogy Szent Angyalok iskolája. But I was a little devil. De én egy kis ördög voltam inkább. And I just did the sacraments, the usual stuff, the procedures. És ezeket a katolikus szakramentumokat, szentségeket magamra vettem. But then when we moved to a new city, when I was in 4th grade, de 4. osztályos koromban egy másik városba költöztünk. I went to public school. Akkor állami iskolába kerültem. And in public school I studied the public school teachings. És ott ugye az állami tananyagot tanultam. Which is humanism. Ami humanizmus. So I went from Catholic to secular humanism. Tehát a katolicizmustól a világi humanizmushoz fordultam. I read Voltaire, Bertrand Russell, different atheists. Olvastam Voltaire-nek a műveit, Bertrand Russellnek és más ateistáknak az írásait. And I also left the Catholic Church. Elhagytam a katolikus egyházat. When I was 17 years old. Mikor 17 éves voltam. I was in Rome. Rómában voltam. Visiting the Vatican. Meglátogattam a Vatikánt. With 2 atheists. 2 ateistával. And it was the anniversary of the third anniversary of the coronation of the Pope. Amikor a pápa megválasztás 3. évfordulóját ünnepelték. And I saw the pomp and circumstances, and I said no. És láttam ezt a nagy felhajtást, és azt mondtam erre, hogy nem. So then I went to university, more secular humanism. Elmentem az egyetemre, ott még több világi humanizmust tanultam. And I became an intellectual leftist rebel. És egy ilyen baloldali lázadó, hát ilyen értelmiségi lettem. At one of the most revolutionary universities in America. Amerikában az egyik legforradalmi egyetemen. And I graduated in political science. És a politikatudomány szakon végeztem. I worked with the United Nations. És együtt dolgoztam a ENSZ-szel. With a group from there. Egy ilyen ENSZ-es csoporttal. And then I joined the Peace Corps. Utána csatlakoztam a béke hadtesthez. Trying to be a good liberal. Próbáltam jó liberális lenni. And then I moved to Morocco and I learned about Islam. Utána elköltöztem Marokkóba, hogy tanuljak az iszlámról. And I got into a very bad lifestyle. És egy nagyon rossz életvitelt folytattam. And I was attracted through studies of different philosophies. És a különböző filozófiáknak a tanulmányozása így vonzott engem. And one is called Sufism. És van egy ilyen szufizmus. Which is there's a Sunni, Shiite, it's a kind of Islam. Az iszlámnak az egyik ilyen altípusa. But it's mystical. De ez egy ilyen miszticizmus. I like mysticism. És akkor nagyon kedveltem az ilyen miszticizmust. And then I got into yoga. Utána elkezdtem jogázni. I tried that for
12 years. 12 éven át ezt kipróbáltam, And I could stand on my head. és akkor tudtam fejen állni, meg A lot of crazy stuff. mindenféle ilyen furcsa pózok. And I tried vegetarian. Akkor vegetáriánus voltam, The word vegan didn't exist. akkor még nem volt ilyen szó, hogy vegán. So I tried other types of therapy, Kipróbáltam más ilyen terápiákat, psychotherapy, pszichoterápiát, and different spiritual groups. különböző ilyen spirituális csoportokat, I tried different communities, spiritual communities, és ilyen spirituális közösségekbe mentem. including, before the Orthodox priests, Mentem ortodox papokhoz, the Hindu communities, a hindu közösségbe, Buddhists. buddhistákhoz. So I tried these different spiritual communities, Tehát minden ilyen lelki, ilyen spirituális közösségben kipróbáltam magamat. and I also, because I'm an American, I knew about Indians. I know where I lived, there was in my home there was a lot of Indian influence. És ahol én fölnőttem, ott sok indiánok voltak. So I tried Native American Indian stuff, Tehát akkor ezeket az amerikai indiánoknak a törzsi vallásait is kipróbáltam. and I knew about Jesus. És hallottam I Jézusról. know all about Jesus here. Itt a fejemben tudtam Jézusról, I was a Catholic. mert katolikus neveltetést kaptam. Easter, Christmas, it was all typical for me. Húsvét, karácsony, tudtam mi ez. And there was a man who was very instrumental in my life. És volt egy ember, akit Isten nagyon használt az életemben. I was in the health movement, És én részese voltam ennek az egészségmozgalomnak. and trying to be healthier, I went to visit him to do some therapies. És próbáltam az egészséges életmód miatt tőle ilyen tanácsokat kérni. But he said to me, you can have a good health, but if you don't have Jesus, you're in trouble. De azt mondta, hogy lehet jó az egészséged, de ha nem a tiéd Jézus, akkor bajba vagy. So while my family was in trouble, my mother was dying, Szóval anyukám haldoklott, I heard the gospel. hallottam az evangéliumot. And many people told me about Jesus. És sokan beszéltek nekem Jézusról. And I read many, it's not tract, but I read many gospel tracts. Olvastam sok evangéliumi anyagot, vagy ismertetőt, Because I like to read a lot. mert szerettem olvasni mindenfélét. But they all said the same thing. De mindegyikben ugyanaz volt. Admit you're a sinner. Ismerd el, hogy bűnös vagy, Believe that Jesus died for you. higgy abban, Jézus meghalt és feltámadt érted, Confess him as your Lord and Savior. és vald meg őt, mint megváltódat és And I uradat. wasn't interested. És nem érdekel. So I was in California, Szóval Kaliforniában voltam, Jamaica. utána Jamaikában, I checked out Pentecostal groups. akkor kipróbáltam az ilyen pünkösdista csoportokat, But this man, Rodney, was always there in my hometown. de az ember Rodney mindig ott volt abban a városban, ahol felnőttem. So when I came back to my hometown after 12 years of wandering, Szóval 12 év világjárás után visszatértem a szülővárosomba, vagy hát ahol felnőttem. I went to visit Rodney, Meglátogattam Rodneyt, and he was a part of a church plant in Wisconsin, és egy wisconsini gyülekezet plántálásnak volt a részese, and he went to Maranatha Baptist College. és a Maranatha Baptista egyetemre jártam is. So I went to see him, and it was a hot summer day, Tehát egy forró nyári napon meglátogattam őt, August 29th, augusztus 29-én, 1984, 84-ben. the middle of the day, and I told him that my life was a mess. Déltájban, és elmondtam neki, hogy az én életem egy összevisszaság. So he knew I was sensing a sense of failure or conviction. Tudta azt, hogy én meggyőzetés alatt állok, So he invited me into his house, tehát behívott a házába, and he took a big black Bible, és vett egy nagy fekete Bibliát, and he said, "Do you believe this is the truth?" és azt mondta, hogy hiszed, hogy ez az igazság? And I've been to a lot of hotels. És már voltam sok I saw hotelban, Gideon's Bibles, láttam Gedeonita Bibliákat, a lot of Jewish names. sok zsidó név van And benne. the Bible for me was not that big a deal. A Biblia nekem nem volt olyan nagy szám. It was one of millions of books that I'd seen on the shelves of my university. Egy volt a millió könyv közül, amit az egyetemi könyvtár polcain láttam. But that day, De azon a napon, but God knows why, Isten tudja, hogy miért, I said yes, mégis igent mondtam neki. that this is the truth. És azt mondtam, hogy igen, ez az igazság. And so he turned to Revelation 20:14, És odalapozott a Jelenés 20:14-hez, which says, "In death and hell were cast into the lake of fire." ahol azt mondja, hogy a pokol és a halál vettetének a tűznek tavába. This is the second death. Ez a második halál. My mother had died. Anyukám akkor halt meg. I knew what a cemetery was. De tudtam, mi ez a But temető. the second death
De egy második halál, ezt nem értettem. So I thank God for the love and patience and His grace Tehát hálát adok Istennek az ő szeretetért, türelméért és kegyelméért. in using a man, Úgyhogy használt egy embert, a soul winner, egy léleknyerőt, to be there hogy ott legyen, to give me the word. és elmondja nekem az igét. And so you could be there for someone, perhaps, És te is ott lehetsz valakinek, to share the word of God. hogy meghozd velük Isten igét. So that's the reason why we How do God this. called you to the ministry, can you help on that? Yeah, okay, I was saved and I got baptized 5 days later. Szóval 5 nappal később bemerítkeztem, megtérésem után. The first day I got saved, I went to church. Tehát ugyanaz nap, amikor megtértem, elmentem gyülekezetbe. After I had meat for dinner, Miután végre ettem húst, because I was a mert vegetarian. ugye előtte vegetáriánus voltam. And then I gave my testimony. És elmondtam a bizonságtételemet, It's a small church, maybe 10 people. kis gyülekezet 10 fős, Then they gave me a Bible study. adtak nekem nyújtottak nekem egy bibliatanulmányt, They said you're going to get baptized on Sunday, és mondták, hogy vasárnap bemerítkezhetsz, so bring a change of clothes. hozzá váltás ruhát. I got baptized in my yoga pants. Szóval én ilyen jóga gatyába merítkeztem be. Loose, like Tudjátok, az a bő orange pants. narancssárga színes So gatya. then I come out of the baptistry És kijöttem a bemerítő medencéből, to change into dry clothes. és átöltöztem, And I took my yoga pants and I threw them in the trash. és vettem a jógagatyámat, kidobtam a kukába. That was just the beginning. És ez volt csak a kezdete. And then I went to many Bible conferences Szóval több biblia konferenciára mentem, in Bible és colleges. biblia főiskolára, And I thought about going to Bible school. és gondolkoztam rajta, hogy menjek biblia And then iskolára. one year later, a Bible a singing team És egy évvel később jött egy ilyen énekes csoport, from a Bible college called Northland Baptist a Northland Baptista főiskoláról. came and sang in a small church near my house. Énekeltek a kis gyülekezetben közel, ahol laktam. And I knew that night that God was telling me to go to that Bible college. És Isten így rajtuk keresztül üzen nekem, vagy így a szívemre helyezte, hogy menjek abba az iskolába. In the middle of nowhere. A semmi I mean közepén. nowhere. Up in the middle of trees, lakes up north. Ez ott fönn valahol a tavak között, meg a No, fák no között. cities, no people. Ja, nincs város, meg alig lakik valaki. Well, there's 120 students. 120 diák. Lots of deer. Sok ősz, vad, szaros. And so I went there and I spent 3 years in Bible college. Szóval 3 évig jártam bibliafőiskolára, And while I was in Bible college, I went on extension every weekend. I drove 100 miles to a church. és minden nap 100 mérföldet mentem a gyülekezetig, And minden alkalommal. I was a youth pastor and a Sunday school teacher and a junior church teacher. Voltam ifjúsági pásztor, és tanítottam gyermekeket és fiatalokat a gyülekezetben, And visitation too. és látogattam az embereket. And there, doing junior church, És ott, ahogy a gyerekeket tanítottam, I said, I like telling people about getting saved because children are fun. én azt mondtam, hogy én szeretem az embereknek elmondani, hogy hogyan menekülhetnek meg, és a gyerekekkel meg olyan jó. So I enjoy that. So I felt the Lord wanted me to preach the gospel. És így az Isten a szívemre helyezte, hogy prédikáljam az evangéliumot. As I was doing to children. És ahogy tettem a gyermekekkel. And I thought I'd try adults too. És akkor gondoltam, megpróbálom felnőttekkel is ezt. So then at Bible college I surrendered to be a missionary. Szóval akkor a bibliaiskolás éveim alatt engedtem az Úr hívásának, hogy misszionárius legyek. And I went to teach for a while. Elmentem egy időre tanítani. I got married to my first wife. Tehát megházasodtam, az első feleségemet elvettem. And I was doing junior church and Sunday school and different things for the church there too. Tanítottam a gyermekeket továbbra is a gyülekezetben. And then a man preached about going to be a missionary, and I said, okay, and we went to France. És akkor egy ember prédikált arról, hogy kellenek misszionáriusok, és akkor én engedtem Isten hívásának, elmentem Franciaországba. For 4 years. 4 éven át voltam Franciaországban. And then I spoke Italian, so I changed mission field to Italy. És mivel tudtam olaszul, akkor elmentem Olaszországba, az lett az új misszió területen. And Marie can tell you about Italy too. Mária majd mesél nektek még Olaszországra. Then that's my call to ministry. Tehát így hívott el az Úr a szolgálat. My greatest burden is evangelism. És a nagy vágy a szívemen az az evangelizáció. I don't mind preaching, but I prefer just evangelizing. Én nem bánom azt, hogy prédikálni kell, de én nagyon szeretem elmondani az evangéliumot. But with evangelism requires discipleship too. De az evangelizációt követi a tanítványozás, tanítvánnyá tenni az embereket. And, my children both went to Bible college. Mind a 2 gyermekem bibliaiskolára járt, And Bianca went to Bible college too. és Bianca is bibliaiskolára járt. So we were
family is involved with the Word of God. Tehát a mi családunkban a központi helyen van Isten igéje. And I'm thankful for your church. Hálás vagyok a gyülekezetért. And I've known your pastor since he was 17 years old. És 17 éves kora óta ismerem a pásztorotokat. He had his 17th birthday at my house. És az én házamban ünnepelte 17. szülinapját. And they played the trumpet in the market. Trombitált a piacon. And we're thankful that you can have a church plant here in Budapest. De hálásak vagyunk, hogy itt Budapesten van egy gyülekezetplántálás. I'll pray for you and the family, the church family. Imádkozunk értetek és a gyülekezeti családért. And for the Allens too. És imádkozunk az ellenékért. And God bless you. Isten áldja. Amen. All right. Thank you.